Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel, mit lehet tudni róla, hogy van ő, merre jár, mit csinál. Úgyhogy kezdjünk is hozzá. Lássuk, hogy mit lehet tudni erről az Excel, milyen körülmények között él, milyen gondolatai vannak, mivel tölti az életét. Lássuk, mivel tölti az életét. Ez az X. Úgy tűnik, hogy nagyon sok bizonytalanságot él meg az életében, nagyon sok mindennel kapcsolatosan nem tudja, hogy mihez kezdjen, nem tudja, merre induljon, nem tudja, hogy mit csináljon, mit döntsön. Vannak érzései, sőt, az ott látszik, hogy a középen helyezkedik el. Nagyon fontosak neki az érzései, majd mindjárt rákérdezünk, hogy kivel, mivel kapcsolatosak ezek az érzések, de az is látszik, hogy ezek az érzések nagyon ellentmondásosak, és lehet, hogy emiatt hát ilyen belső küzdelmeket él meg. Lehetnek itt olyan hitrendszeri problémái is, hogy mondjuk ő egy olyan típusú személy, aki hát ilyen hozzám hasonlóan ilyen nagyon uránuszi domináns, viszöntőjegy domináns személy, aki hát nem bírja a kereteket, nem bírja a régi megszokásokat, a kötöttségeket, és újra olyan ötletei vannak, vagy olyan elképzelései, amelyek nem passzolnak a régi életéhez, vagy a környezetének az elvárásaihoz, és emiatt vannak ilyen összecsúszások, vagy ilyen problémák, ilyen belső csaták, amit az ember megél. Hát mondok erre egy példát, hogy mire gondolok. Például, hogyha a szülők vagy a nagyszülők nagyon vallásosak, el sem tudják képzelni, hogy lehet elválni, hogy mit nem lehet kibírni egy másik személyben, egy kapcsolatban, és el sem tudják képzelni azt, hogy ez egyáltalán opció lehet valakinél. Viszont a régi időkben azért nem volt ennyi személyiségzavaros ember, mint a mai időkben, és nem csak azért, mert többet tudunk róla, és ráfogjuk valakikre, hogy ők bizony ilyen vagy olyan személyiségzavarral küzdenek, hanem tényleg sokkal több van, és erről nekem az a megállapításom, hogy pontosan azért van ilyen sok, vagy ennyivel több, és látunk is többet, mert az előző generációk azok szőnyeg alá söpörték a dolgokat, és nem oldották meg. Ez nagyon jól kijön például a családi karmaoldásoknál, amiket csinálunk, hogy ott is voltak ilyen hármas kapcsolatok, meg ott is voltak, hogy megcsalások, meg fel nem vállalt terhességek, fel nem vállalt gyermekek, csak azt agyon hallgatták, és mindenki úgy tett, hogy az meg sem történt, az, akivel megtörtént, azt kiközösítették, és akkor ezt így nagyon gyakran olyan indulattal kezelték le, ami aztán létrehozta ezeket a blokkokat az egész családi vonalon, és ebből félelmeket, irítséget, párkapcsolati nehézségeket, anya-gyermek konfliktusokat, rengeteg ilyet oldunk az anya és a gyermekek között, és nagyon sok esetben onnan ered, hogy mit tudom én, 6-7-8 generációval ezelőtt
Például az egyik feláldozta magát a családjáért, az egyik szülő, vagy onnan ered, hogy 6-7 generációval ezelőtt a férfi elment a csatába, és annak ellenére, hogy a felesége nem akarta, és akkor ebben a fájdalmában, amikor aztán meg is halt, akkor olyan kívánságokat, vagy olyan szörnyűségeket mondott így, ami aztán a családjára ütött vissza, vagy irítség a testvérével, vagy azzal a férfival, aki őt nem fogadta el, meg nem szerette viszont. Szóval ilyen dolgok, és ezek hatnak, és összeadódtak, ezek a 7-8 generációkon keresztül ezek összeadódtak, és most így, mint egy hát kicsapódnak, a felszínre jönnek. Tehát most olyan energiák vannak, pontosan ezért egyébként most a tisztító energiák időszaka indult meg, és a következő 30-40 évben az én tudásom alapján és látásom szerint ennek lesz itt az ideje, és ezeknek az energiáknak kell kitisztulnia, és ehhez is kaptam, vagyis ezért kaptam én is ezt a lehetőséget az égiektől, az égekkel való munkával oldjuk ezeket, én legalábbis, hogy kezdjük már el tisztítani, mert ez nem állapot, hogy 200-300 éve ez így húzódik, és egyre nehezebb, és nincs egy normális párkapcsolat, és egyszerűen nem tudnak emberek együtt élni, mert ott vannak ezek a terhek, és ilyeneket oldunk, és ez az ember, ez az ex hasonló problémával küzdhet, mert ott van, hogy ő neki vannak érzései, vannak vágyai, vannak reményei, és ugyanakkor meg olyan belső küzdelmet él meg, olyan nem csak belsőt, lehet, hogy már a környezetével is csatározik ezzel összefüggésben, és nem tudja, hogy mitől. És ilyenekre derítünk fényt, és itt most nagyon ennek az energiáját érzem, ahogyan az oldásoknál is, ott is érezzük, mind akinek a családjával dolgozunk, mind ugye én is alapvetően, de nagyon gyakran a ti közületek is, akik kikerült, tehát az ügyfelek is érzik. Na és akkor megnézzük ezt a bírót, hogy mit tudhatunk meg róla, mi az a bizonytalanság. Hát lehetséges, hogy volt neki az életében egy találkozás, amelyhez nagy reményeket fűzött, aztán végül is hátrahagyta ezt az egészet, és inkább legyintett, és inkább azt mondta, hogy ezt ő majd lerendezi magában, de ezzel ő nem tud foglalkozni. Ugye, amit az előbb mondtam. Na nézzük ezt az ellenséget. Nézzük ezt az ellenséget, hogy mi itt ez az ellenség. Hát itt a nehézségeknél megjelenik egyrészt a pénz, másrészt az a borzasztó nagy szenvedély, amit az ő szívének kedves személy iránt érez, és megjelenik még a család. Tehát itt a nehézségek között itt minden itt van. Ahogyan mondtam, hogy hiába van az ő életében a középpontban, hogy ő szeretne érezni. Egyszerűen ennyi felé nem tud szakadni. Próbált ő már lemondani a reményeiről, a vágyairól, ezzel már próbálkozott. De még mindig itt vannak ezek a nehézségek, és akkor a bosszúságra kérnénk szépen. Hát
itt megint azt mutatják, hogy ez a belső küzdelem, ez a vágyainak a hátrahagyásáról, a vágyak terén megélt veszteségekről szól, mert a kapcsolattal összefüggésben, a kapcsolataival összefüggésben vannak félelmei, azokkal a megszokásokkal, azokkal a hitrendszerekkel, amit ő elgondolt, vagy ami szerint ő eddig élt, és akkor itt ezt mutatják, hogy ő bizony mindent beáldoz, mert nem tud másképp gondolkodni, nem tudja másképp elképzelni, és hiába van neki az érzései a középpontban, ő nem tud ettől elszakadni, és akkor ennek a hátterében bőven ott van az, hogy ő neki rengeteg ilyen családi terhe lehet, amit hát van, akivel például így az anya-szülő, vagy egy anya-gyermek kapcsolaton 2-3 alkalmat dolgozunk, mert hogy annyi minden van így teherként, amit így a szülők a gyermekükkel elkövettek, de a közöttük levő függőség is ilyen, tehát hogy annyira ragaszkodik például a szülő a gyermekéhez, főleg a múltban, ugye, azért hiába volt az, hogy most a szülők akkor is kijelölték, hogy ki legyen a társa, hát nem mindig volt ez az érintetteknél könnyen lenyelhető dolog, és bizony alakulhattak úgy, hogy ebből egy ilyen öröklődő probléma hegy lett, aztán több is, és akkor így a mai ember számára meg ott van legyőzhetetlenként a tudatalattiában, és ismétli. Na és akkor megnézzük, hogy megjelent itt a szívének kedves személy is, de akkor, hogy esetleg te vagy-e az, vagy mit gondol ez az ex a nézőről, ez a kérdés most. Milyen gondolatai vannak ennek az exnek a nézővel kapcsolatosan? Milyen gondolatai vannak? Lehetséges, hogy köztetek mondjuk értékválság volt, és ez az értékválság ez nem csak a pénzre vonatkozik, hanem kiderülhetett, hogy ti nagyon eltérő nézőpontból látjátok a világot, vagy ha hosszabb ideig éltetek együtt, akkor kiderült, hogy hát más irányba fejlődtetek. És ez bizony nagyon gyakori, mert ha például 20 éves, 21 nehány éves korában kerül össze az ember, fia-lánya, akkor van egy ilyen fiatalkori nézőpontja, és utána olyan 25-30 éves kora körül kezd az embernek változni ez a nézőpontja, a világról alkotott elképzelése, és nagyon gyakori, hogy ott más-más irányba változnak ezek a nézőpontok, főleg ott, ahol nincsen ilyen mély beszélgetések, nincsen menet közben egyeztetés. És akkor itt az látszik, hogy bizony itt lehetett köztetek ilyen probléma, vagy pedig olyan probléma is lehetett, hogy az egyik őtök mondjuk szerelmes lett, és ezért következett be a szakítás. Na de megnézzük azt, hogy mit jelent itt a betegség. Mit jelent a betegség? Illetve azt gondolom, hogy még az is lehet, hogy így a szakítás után benne kialakultak ezek a mély érzések, és a betegség az meg azt mutatja, hogy ez az ellenállás, ez a küzdelem, amit ő esetleg a szakításotok után, a különválásotok után megélt,
ez annak hatására van, hogy ő benne utána tudatosult az, hogy ő valójában mit érez, miután úgy belenézett az ős lelkébe, tehát hogy így miután tisztázta magában, hogy mi újság van veled kapcsolatban, és akkor még nézzük az utazásra, hogy mit tudhatunk meg az utazásról. Igen, lehetséges, hogy a múltban beszéltetek olyan dolgokról, amelyek hát ilyen szépen hangzottak, szépen csengtek, de amikor meg kellett valósítani, akkor az már nehezebb volt. Viszont most úgy látom, hogy ő ismét elővette ezeket a régi gondolatokat, és azon gondolkodhat, hogy azt hogy lehet-e, vagy meg lehet-e valójában valósítani. Na és akkor a kevés pénzre kérnék szépen még. Reménykedik abban, hogy lesz találkozás köztetek. Úgy gondolom, hogy mint ahogy itt látszott, hogy ő gondolkodik a régi beszélgetéseken, gondolkodik azon, hogy mi volt köztetek, miről beszéltetek annak idején, mivel hogy itt most erősödik benne az érzelem, és lehet, hogy ennek hatására reménykedik abban, hogy akkor találkozhattok újra, és akkor erről beszélhettek újra. Na, és megnézzük akkor, hogy mit érez ez az ex a néző iránt, milyen érzései vannak. Milyen érzései vannak ennek az exnek a néző iránt, mit érez iránta. Hát mindenképpen megint az jön ki, hogy szeretne találkozni, mert vágyik arra, hogy találkozzatok, de valójában ez nem teljesen egyértelmű az ő számára, hogy jó lenne-e. És akkor itt a bosszúságra kérnék szépen, hogy miért vannak itt ez a vita. Hát milyen érdekes, ahogy kijött itt megint a kevés pénz, sok pénz. Mert itt ugye, ami ott kijött az előbb, hogy lehet, hogy ilyen értékválság volt közöttetek, és még itt lehet, vagy az ő gondolataiban ott van az, hogy esetleg abban történt-e változás nála, történt-e valami fejlődés, közös irányba elmozdulás. Ez ennek tehát, hogy ami annak idején mondjuk nem jól működött közöttetek, amiről nem egyformán vélekedtetek, hogy abban van-e valami egyirányú fejlődés, egy irányba mutató fejlődés. Na és akkor a betegségre kérnék szépen. Hát azért van itt a betegség, mert láthatóan ő nem akar, vagy legalábbis a múltban nem nagyon akart ezzel őszintén szembenézni, de úgy látszik, hogy most már felfedezte azt, hogy kell. Tehát, hogy ez elengedhetetlenül fontos, hogy őszintén elismerjük azokat a dolgokat, amit a múltban nem. A látogatásra kérnék még. Igen, ezt éreztem, hogy a múltban nem lett kimondva sem magának, sem esetleg neked, igen, az, hogy milyen mély érzések vannak itt. És hogy ez most már úgy tűnik, hogy jó ideje itt van benne, ezek az érzések. Hát láttuk, elsőre is középpontba helyeződött, és
és ez nagyon-nagyon nem hagyja nyugodni, és ez az, ami itt az elején kijött, hogy olyan nagyon vágyik arra, hogy találkozzatok, hogy ez szinte betegesség fokozódott benne, és a találkozás hiánya, vagy attól való félelem, hogy ez hogyan fog majd realizálódni, azért ez is ott van benne. Jó, hát megnézzük akkor, hogy lesz-e itt találkozás. Megnézzük következő 1-2 hétben, ez az ex és a néző között lesz-e találkozás, illetve mi várható náluk, lesz-e valamiféle közeledés a következő 1-2 hétben. Lássuk. Hát, a szerencse úgy tűnik nem itt ezen az oldalt áll. Legalábbis minden szuper jó lap előtt ott van a sztornó is, úgyhogy megnézzük ez a veszteségről még mit tudhatunk. Úgy látom, hogy elveszik a fókuszát neki erről, tehát az érzésekkel kell neki foglalkoznia ebben a következő időszakban, hanem lehetséges, hogy a kommunikációval, vagy meg kellene tanulnia imádkozni. Mert így az állandóság és az üzenetlapja együtt én nekem, főleg a halállal, tehát, hogy ez azt is jelenti az én értelmezésemben, hogy ő neki akkor lenne esélye, illetve szerencséje, így az érzések megélése terén, ha ő képes volna első helyre sorolni a teremtőt, az univerzumot, azt, hogy annak az akarata érvényesül, és én elfogadom. És nem én, az ego mondja meg, hogy mit akarjon a világ mindenség tőlem, hogy hogyan alakuljon az életem, ha elismerem azt végre, hogy nem csak egy életem van, ezzel a néven, ezzel a testtel valóban csak egy van, de hogy a Teremtőtől egy sokkal nagyobb ívű feladatot és küldetést kap mindenki, amiben több lehetőséget kapunk a fejlődésre, és csak és kizárólag akkor tudjuk ebben előre haladni, hogyha megtudjuk az egónkat, ezt az emberi mindent jobban tudok, mint az égiek, nézőpontot meg tudjuk haladni, és itt erről beszélnek a lapok, hogy ő neki nem fognak összejönni addig a dolgok, ameddig ezen ő nem kezd dolgozni magában. És a pénzre is kérnék szépen, a kevés pénzre, igen, erre gondoltam, hogy a párkapcsolattal összefüggésben is lehetnek neki félelmei, féltékenységei is, hogy veled való találkozás, hogy az hogyan tudja megoldani, és milyen akadályok jönnek közbe. Tehát itt megint arra utalnék vissza, hogy amíg ő ezt az egójával, az eszével, az elméjével akarja megoldani, nem lesz megoldás, csak küzdelem lesz. És a levélre kérnék még. Itt megint az van, hogy hiába agyal, igen, hiába agyal, hiába vágyna rád, hiába minden, csak a mély depresszió és gondolatok azok maradnak,
nem tud ebben előbbre lépni. Mondom, itt a megoldás kulcsa, ez a megoldás kulcsa, az ima, és ez az ima, azt nem úgy kell elképzelni, ahogy gyerekkorban tanítják, hogy akkor letérdelek, és akkor összekulcsolom, nem. Elég annyi, hogy elfogadom ezt, amit mondtam, hogy van tőlünk nagyobb erő ebben a világ mindenségben, ahogy a Bhakti Emőkének egy kliense mondta, egy informatikus, hogy minden rendszernek szüksége van egy rendszergazdára, ahogy a világunknak is. És mi ebben a rendszerben, ebben a nagy világegyetemben csak egy alkotóelem vagyunk, és ezt az alkotóelemet a rendszergazda irányítja. És ha nekünk bajunk van, akkor őt kell kérni, és ő megadja a megoldást, és mi ne akarjunk okosabbak lenni tőle. Itt ez a kulcs. És nem látszik, hogy hiába akarna, és hiába szeretné, és valószínűleg ti még ugyanígy szeretnétek a találkozást, de nincs anélkül, hogy el nem fogadjuk, hogy ő van. És akkor itt nem kell semmilyen blabla szöveg, mert itt túl spiri, mert ego, a spiri ego az nagyon-nagyon túl van lihegve, hanem csak ennyi kell. Ilyen egyszerű a megoldás, és nem hisszük el, pedig csak ennyi. Úgyhogy itt, ha egy ilyen ex nézi ezt a videót, akkor neki ezt javaslom, hogy csak ennyi, hogy ismerje el, hogy győztél, Uram, és tegyél úgy, ahogy kell, de ezt bárki megteheti, és mondhatja, hogy legyen úgy, ahogyan lennie kell, és én elfogadok mindent, és nem appellálok, hogyha nem olyan jön, amit várnék. Remélem, hogy sokótoknak olyan jön, amit várnátok. Remélem, hogy megírjátok kommentben, hogy mit gondoltok, például az oldással kapcsolatosan is, de ha azzal kapcsolatban szeretnétek informálódni, akkor a leírásban találtok rá egy weboldalt, ahol részletesen írok róla, de ott van az elérhetőségem is, és akkor ott is meg tudtok keresni, hogy hogyan van, még mint van, hogy csináljuk. Arról is szívesen írok. Köszönöm a lájkot és a feliratkozást, és kívánok mindenkinek minden jót a következő időszakra. Sziasztok!